teljes tető szerkezetet kicseréltük, mivel nagyon rossz állapotban volt. A fűtési rendszert felújítottuk, egy régi korszerűtlen konvektoros gázfűtés volt, azt lecseréltük modern gázkazános központi fűtésre, illetve az emeleti részt alakítottuk át az oktatás céljainak megfelelően, mivel tavaly, amikor az önkormányzattól megkaptuk az épületet, akkor csak a földszintet tudtuk igazából átalakítani. Úgyhogy lehet azt mondani, hogy teljesen megújult az épület kívülről, belülről. Hál' Istennek növekszik a tanuló létszámunk, egyre több tanteremre van szükség, ezért ott is olyan átalakításokat csináltunk, hogy növeltük a tantermek számát, illetve sikerült 5 tantermet teljesen felújítani. Teljes ajzatcsere, festés, mázolás, szekrényfelújítás, úgyhogy egy szép, ízléses, esztétikailag megfelelő tantermekkel várjuk a diákokat szeptember 2-án. A fenntartó nélkül ez nem valósulhatott volna meg, hisz a szakképzési centrum biztosította az anyagi forrásokat mindezekhez a munkálatokhoz.